Üdvözlök mindenkit nagyon sok szeretettel a Kárász map folytatásában. Ahogy már látszik, kinőtt a repce, már betakarításra kész. Hát kéne venni egy kombányt, de nem szeretnék venni újonnan, hanem mondta a szomszéd, ez a szomszéd mondta, még tegnap mondta, hogy a Feri bátyánknál oda át van egy elvileg egy nagyon jó állapotú kombány, és ingyen adja. Azért adja ingyen, mert ő már másikat akar venni, és ilyen kedves, hogy csak nekünk eladja, de ezt nekünk nem mondta nyilvánvalóan, a szomszédnak mondta, hogy mondja el nekünk. Igen, tehát hogy a szomszéd adta át ezt is nekem, neki köszönhető, hogy ingyenesen most lesz valószínűleg egy kombájnunk, ha nem vert át, mert képes rá. Na. Itt van nagyon közel Feri bátyánk a sarkon van. Megnézzük, hogy milyen kombány. Olyan, ott már csillog valami. Itt még a kapu is ki van nyitva. Hoppácska! Feri bácsi, hol van? Itt van? Hát nincs itt. Elment az öreg? Nem tudom. Hol lehet el kéne vinni a kombányt? Fú, ez nagyon szép, ez egy bizon. Aha. Fú, ez nagyon szép. Hadd nézzem meg a hátulját. Erre elmegyek. Hú. Na. Hogy? Így. Hoppácska. Az mondjuk komoly. Ez egy nagyon szép kombány. Nagyon-nagyon szép. Be kell vallani. Figyelj, hogyha ingyenes, akkor ingyen adja, akkor elviszem, szerintem. Ó, ide jó. Bekapcsolom. Hoppá. Hoppácska. Nem indul el? Hát öreg akkor már. Akkor nincs is olyan jó állapotban. Nem tudok beváltani? Na. Sikerült. Fú, a világítás sem működik, kiírta a játék. Jó régi lehet. Muszáj betakarítani, mert már kinőtt, és nem akarom, hogy elfonnyadjon a repce, így is sok idő volt, mire kinőtt. Így este nekiállok. Fú, hát Feri bátyámmal összefutok, aztán megköszönöm neki, ha még találkozunk vele. Na, ilyen közel is volt. Azt mondja, hogy nem így, hanem így, igen. Nem így. Tökéletes. Nézzem meg, hogy még bőven van hely. Egyébként nagyon szépen köszönöm még egyszer a megtekintéseket, mert így még több megtekintés jött egyébként mind a két videóra, amit eddig felraktam. Nagyon-nagyon szépen meg szeretném nektek köszönni, mert ez nekem nagyon sokat jelent, és látom, hogy tetszik. Na, leeresztem. Ki kéne nyitni, mi? Aha. Igen, és akkor már csak el kéne indítani. Aha. Na bum. De milyen szerencsém van, hogy adott hozzá, mi az, vágóaszfalt. Tök szerencsém van. Hú, ez a kombány nagyon jó. Most ezt egy darabig még nem váltam le. Már mondjuk eléggé rottyon van szegény, úgyhogy... Ja igen, itt van a hiba. Jaj. Fú, az a kombány.
Csak lehet, hogy rendezett szelszórást azt ki kéne kapcsolni. Ennél a terménytípusnál a szár nem... de jó nekem. Jó, mondjuk igen, jogos, számíthattam volna rá. Hát akkor ebből nem lesz bála, bár mondjuk igen, jogos repcéből hogyan akarok bálát. Fú, ez is lesz még egy 2 év, mire hátra tolatok vele. Sőt, nem is cseszekedek vele ennyit. Fogom, leeresztem, bekapcsolom, aztán itt oldalra átadom. Égyni. Itt megállsz. Ezt tovább menjél még jó. Oké. Állj meg te! Fú! Nem tudom, hogy ezt is gondolta, hogy nekem így odaadta a kombit. Tudom, hogy a kombi meg a combine több teljesen mást jelent, de én így hívom. Nagyon örülök, hogy nekem adta. Hát, hogyha ingyen volt, mert azt mondta egyébként, hogy ingyen volt. Meg ez, hogy még vágóasztal is járt hozzá ingyen, ez azért kemény cuccán. Így hozzáférésem. Na. Jaj. Most. Na. Szedd le. Dobja ki. Engedje már el. Igen. Jaj. Remélem, hogy nagyon nem vagyok halk. Tudom, hogy ezt már megint elmondom, de nagyon-nagyon remélem. Meg úgy hallottam, hogy egy hét múlva a szomszéd faluban lesz traktorvásár, kis traktorvásár. Ahol ilyen MTZ-ket adnak, meg ilyeneket. Úgyhogy oda is majd be kéne nézni. Csak hát ez egy hét múlva lesz. Majd akkor. Hát meg kéne nézni egyáltalán egy pótkocsit, hogy amiben belerakom a repcét, vagy beleöntöm inkább. Aztán, hogy az hol adom le, azt nem tudom. Jó. Erre írni. Állj meg te. Még kicsit előrébb, akkor jó. Na. Egyébként tök jó ez a kárászmap egyébként. Megint kimondtam, hogy egyébként nagyon hülye vagyok. Nagyon szeretem egyébként. Ez nem mindegy. Szóval, hogy jó, nagyon ez a map, és főleg azért, mert nagyon átadja ezt a háztáji hangulatot. Úgy kész is vagyunk. Hoppá! Még ott is van egy kis cuccoska. Ezt már nem vágom. Amúgy se az enyém a föld. Az a szomszédé. Mondjuk egy kis lóvér, azért levághatnám neki igazán. Adhatna egy kis zsuzsöttát. Ezt hova parkolom be amúgy? Mert hogy ez nem fér be a kapun, az is biztos. Meg amúgy így nagyon lehetne közlekedni, ahogy én közlekedek. Hát itt nem fog beférni, ezt sajnálattal kell közölnöm. Vagy de? Hát szerintem most ragad be. Ne csináld ezt.
Hát én jó hülye vagyok. Hoppá! Oké. Na azt onnan nem tudom, hogy kéne kiszedni. És ne zárulj már... Ezt megoldottam. Így, hogy bezárult, így kiszedte. Ez az. Na, ilyen ötösöm legyen a lottón. Akkor itt mögöttünk van egy gyár. Ami még a fateré volt. Állj meg! Jó, még a fateré volt, és abba mi bemehetünk, mert igazából ugyanaz. Tehát, hogy van hozzá jogunk is, úgyhogy... Na, menjél onnan, mert én onnan akarok bemenni. Jó, mondjuk indexelni kéne. Nem működik a világítás, hogy az index se. Ja, ezt nem tudtam, bocs. Ennyire rottyom van a gép. Várjál, tényleg nem működik se? Tehát kajak nem működik. Hát akkor azt majd el kéne vinni szerelőhöz. Sőt, most az is lesz a terv. És hol van szerelő? Azt nem tudom. Azt lehet a körülrészbe. Vagy az ott nem egy szerelő? De jó helyen vagyok. Tökéletes. Hát azra nem fog beférni, úgyhogy ezt... Ide. Így ahogy van, be is parkolok, nem kell szerintem leszedni pluszba még a vágó asztalt. Na mennyire vagyok? Jaj. Jó lesz. Nettesen kapcsolódott ki ez a motor is egyébként, nagyon. De semmi. Igen. Jó. Hát nézzem meg, ez egy... Aha, kereskedő. Aha, szerviz. Műhelynyitás 7-kor. Hát az nem most lesz még, és mikor zár? Jaj. 4-kor. Jaj. Ez fájt. Ha járművet sérül, szervizelők javítják, amikor megjelenik itt figyelmeztető üzenet a képernyő közepén, amennyiben a járműben tartunk. Ja igen, akkor ez az a figyelmeztető üzenet, amit kaptam, hogy nem működik a világítás. Akkor azt lehet majd egy kis plusz pénzért orvosolni kéne. Orvosoltatni kéne, mert az nem mindegy a kettő. Na, hadd nézzem, vannak-e itt feladataim? Aha. Ojjajjajjajjajjaj. Bálázás. 2 millió forint. Jézusom. Terület 6-osnak a leszántása. 36-osnak a szántása? De várjál már, a 36-os az nem az, ami nekem van. Nem. Ez a 30, ja. Ja, ez a Feri bátyjának a izéje. De miért Kis Bálint úr, nem is az a neve? Elrontották. Várjál. Talajlazítás. Az Ali bácsinak? Várjál már. Terület. Hát gondolom az nagyon nagy. 3-as terület. Hol van az? Itt. Jaj. És mennyibe kerül? Ó, 100... Ja, ó, oké. Semmi. Semmi. Na.
Mit kéne most csinálni? Hát, megint. Megint csak ezt le kéne szántani. Vagy lehet, hogy ebben a videóban egy tyúkolat is kéne. Jó van, egy a fene. És akkor a következő videóban meg a tyúkollal foglalkozok. Építkezés. Ezt eladom. Ezt is eladom. Igen. Ezt is eladom. Így. És akkor állatok, csirkék, jaj, így. És akkor hol van az, amit kinéztem? Ez, ugye? Aha. Ez lenne az. Na. Lehet úgy kéne, hogy ide. Vagy így kéne, hogy így ide. Az a baj, hogy nem tudom. Ott jó lesz. Ja, meg egy kutyust is kéne, nem? Persze, hogy kéne egy kutyust. Csak azt nem akarom nagyon elütni, nem is fogom, nyilvánvalóan, tehát hogy nehogy azt higgye bárki, de hogy oda amúgy oda. Vagy van már? Nincs. Az a szomszédban van. Ott a kutyus. Jaj. Így. Hol van? Hol van? Azt megy. Szavasz. Jaj. De hova mész? Várjál. Nem lehet megsimogatni? Gyere. Gyere már. Gyere. Hova mész? Gyere. Na, új. Átment a kerítésen, haló. Oszkárnak a... Hát nem meg van neki töltve. Na, hogy eszik? De cuki. Állj meg. Úgy. Ott jól leszel. De nehogy elszökjél. Jaj. Nehogy elszökjél. Hol van? Bement az olba? Vagy mi az a házába? Vagy csak én vagyok nagyon vak? Hát nem látom. Ja, ott van. Semmi. Akkor kéne venni tyúkokat is, ugye? Igen. Jaj. Én meg neki megyek a kerítésnek. Aha, csirke. Csirke. Ez a 6 hónapos. Mennyit kéne ebből venni? Hát a maxot. Most mennyi pénzem van? Ó, van bőven. Hát mondjuk lehet egyszerűbb lenne így. Vagy... Ja, így. 60? Aha. Így is tudtam volna. Istenem. Kakasból meg... Kijelölés. Ebből is tudok venni 60-at. Hát akkor ebből is veszek 60-at. 133 000 forint. Ó, hogy itt ennyire tudom eladni, ennyire meg megvenni. Hát, nem mindegy, inkább nem is mondok semmit. Hol vannak a tikok? Itt. Itt egy. Ja, hogy ő így össze van gubózva. Követés leállítása. Állj meg. Úgy. Micsoda mancs. Ki a jó fiú? Hát, ezek itt mind tyúkok? Az komoly.
kakasok, nagyon jó. Hát ezért most nagyon megérte, hogy kéne nekik hozni zabálni valót, de az majd a kavi videóban. Ennyit terveztem erre a részre. Amúgy trakesztelő se vettük, na mindegy. Szerintem nagyon kedves volt a bátyja, hogy odaadta a kombányt. Ezt muszáj neki kifizetnem, mert ingyen nem adhatta oda. Az a baj, most nincs otthon. Na mindegy, ennyit akartam, hogy learatni, mert már nagyon durván a fornyadás szélén volt. Következő videóban találkozunk. Szevasztok!